Sziasztok, üdvözlök mindenkit! A Wooting új 60%-os billentyűzete már egy ideje elérhető a piacon, viszont ISO kiosztással és osztott space-szel, nos igen, arra egy keveset várni kellett. Én valamikor november környékén adtam le az előrendelésemet, szóval volt bőven időm, hogy végig gondoljam, hogy mit is szeretnék majd építeni. De most megérkezett ez az új billentyűzet, nézzük is meg, hogy mit sikerült összeraknom. Kezdjük azzal, hogy mit is kapunk a dobozba. A Wooting itt nagyon nem változtatott, a csomagolás az szokásos. Letisztult fehér doboz, eléggé minimalista megjelenéssel. Felnyitva rögtön az ismerős üdvözlőkártya fogad, ugyanaz, amit már a 80HL-nél is láthattunk. A tartalom pedig a következő: kapunk egy műanyag porvédőt, egy fekete-sárga Wooting szallagot, néhány szerszámot, bár ezek sajnos még mindig műanyagok, 3 darab tartalékszwitchet, pár matricát, a kábelt, és természetesen magát a billentyűzetet. Előrendelőként ezúttal olyan nagyon nem kápráztattak el, kaptam pár extra matricát és néhány switchet is, de őszintén szólva ez inkább csak olyan jelképes dolog. Nagy technikai újdonságra se számítson senki ebbe a videóba, a Wooting nem nagyon vitte túlzásba a fejlesztést, komoly újítás nincs, inkább csak annyi történt, hogy a régi 60HL-t felhozták a mostani 80HL szintjére. Bár előrendeléskor még bedobtam a kosárba a Wooting műanyag házát is, már akkor tudtam, hogy nem ebbe fogom végül használni. Ezt a billentyűzetet mindenképpen fémházzal akartam megépíteni, és azt is eldöntöttem, hogy nem a gyári megoldást választom, végül a KBD Fans Tofu 60 Redux mellett döntöttem. Nem akartam ezúttal teljesen fekete házat, de mindenképpen valami sötétebb árnyalatba gondolkodtam. Végül a sötétzöld mellett döntöttem, szerintem ez pont elég visszafogott, mégis egy kicsit különlegesebb. A Redux egyébként elég sok színben elérhető, szóval van miből választani. Ezután nekiálltam a szerelésnek, kiszedtem a Wooting modult a gyári műanyag házból a hozzáadott szerszám segítségével. Ennek a Redux háznak a vásárlását már jó előre megterveztem, előtte eléggé sok véleményt átnéztem, és szinte mindenhol azt ajánlották, hogy érdemes hozzá beszerezni a sárgarés súlyt is. Ez főleg a hangon javít, mélyebb, teltebb lesz tőle majd a leütés. Úgy voltam vele, hogy ha már úgymond építkezek, akkor csináljam azt rendesen, szóval ezt is megrendeltem hozzá. Az összeszerelés egyébként problémamentes volt, a Wooting 60HL V2 modul tökéletesen illeszkedett a Redux házba, minden a helyére került, ahogy az kell. A hátlapon az USB-C kivágás is precízen passzolt, semmilyen illesztési problémába nem futottam bele. Viszont most jöjjön egy igazán érdekes rész, a Wooting új kapcsolói, a Lekker tikkenek. Korábban a 80HL-nél még a Lekker V2 kapcsolókat kaptuk. Ezek alapvetően nem voltak rosszak, de őszintén szólva a piacon már akkor is volt náluk jobb opció. A mostani Lekker tiken viszont egy teljesen új irány. Az alsóház nylonból készült, a felső rész polikarbonát, a stem pedig POM, szóval anyaghasználatban rendben van. A teljes út 4 mm lesz, amit egy 22 mm-es rugó biztosít majd, az indítás pedig 42 G-nál történik. A szürke alsóház teljesen zárt, ami a hangzásra lesz majd hatással. A Wooting célja egyértelmű volt, egy szebb, mélyebb hangú kapcsolót akartak készíteni. Hogy ez mennyire sikerült, arra mindjárt rátérünk. Viszont volt egy problémám, a kapcsolókról kiszereléskor több esetben is letört az a műanyag rész, ami a nyákba rögzíti őket, ami azért nem egy túl bíztató jel. Bár nem hinném, hogy a HL kapcsolókat nagyon be kellene mutatnom, gyorsan azért összefoglalnám a lényeget. A Hall Effect kapcsolók egyik legnagyobb előnye, hogy nem fizikai érintkezéssel működnek, hanem mágneses érzékeléssel, így jóval tartósabbak és pontosabbak. Játék alatt ez főleg az állítható érzékelési pont és a rapid trigger miatt számít, amivel sokkal gyorsabban és precízebben tudsz majd reagálni. Ez gyakorlatban egy érezhetően responsívabb és kompetitívebb élményt ad, főleg FPS játékoknál. Akit a téma részletesebben érdekel, annak a leírásba beteszem az erről készült videóm linkjét.
Mivel itthon volt egy zöld Keychron keycap-szetem, nem is volt kérdéses, hogy ezzel fogom először kipróbálni ezt a billentyűzetet. Ez egy PBT Double Shot Cherry profilú szett, ami többféle space méretet is támogat, így gond nélkül lefette az én ISO Ostos Space-es Wooting 60 HV2-met is. De amondó vagyok, hallgassuk meg, hogy milyen lett ez a billentyűzet a Wooting kapcsolóival és ezzel a Tofu Redux házzal. Az új Lekker Tikken kapcsolók hangja szerintem kifejezetten jól sikerült, a gépelési élmény is rendben van, nem karcolnak és szépen járnak, viszont játéknál én személy szerint sokkal könnyebb kapcsolókhoz vagyok szokva. Ezért próbaként beszereltem a Geonro HE kapcsolóimat is. Valószínűleg hosszabb távon több keycap-szettel is ki fogom próbálni ezt a Wooting 60 HLV2-t, sőt az érkező új generációs Gateron HS switcheket is biztosan be fogom majd építeni ebbe a házba. Szóval nem ez lesz a végleges állapota ennek a billentyűzetnek, fog ez még alakulni. Összességében azonban azt gondolom, hogy a Wootingnak a következő generációban már többet kell mutatnia, ha továbbra is piacvezető akar maradni. Ha tetszett ez a videó és érdekesnek találtad ezt a Wooting 60 HLV2 buildet, akkor iratkozz fel, ha eddig még nem tetted volna meg. Ha kérdésed van, akkor azt tedd fel kommentben, megpróbálok rá időben válaszolni. Ha nem akarsz lemaradni a technikai újdonságokról, akkor kövessél be X-en. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót, találkozunk legközelebb is. Sziasztok!